voltak éppen, én most arról szeretnélek megkérdezni, van ez a könyved, amit én nagyon szeretnék kiadni Pesten, és hogyha erről beszélnénk. Tehát mi inspirál téged ennek a könyvnek a megírására, ugye, amelyiknek valahogy az a címe, hogy Neumann János, ahogy az öccse látja. Ugye? Valahogy így van a címe. Az inspirált a könyv megírására, hogy nem sokat tudnak Neumann Jánosnak a kora ifjúsági, tudományos, családi, nevelési iskolai hátteréről, és az persze ugyanaz volt az én számomra, mint az ő számára. Ugyancsak nem nagyon sokat tudnak Neumann Jánosnak a filozófiai gondolatairól, mint hogy aránylag korán hunyt el 53 éves korában, amikor más tudósok, mivel elérik a 90. vagy 100. korukat, elkezdik írni a önéletrajzukat, és azt is soha nem írta. Úgyhogy nem volt sok ismeretes a filozófiai magángondolatairól, noha, és az se volt ismeretes, hogy neki voltak előadása és cikkei, amelyeket nem matematikai közönségnek, hanem a nagy közönségnek szánt. Ezek ugyan ki vannak adva, de nem nagyon ismeretesek. Úgyhogy ebből a szempontból gondoltam, hogy hozzá tudok járulni egy jövőbeli önéletrajzírónak az anyagaihoz, amit sok olyan hozzájárulással, amit nem ismernek. És hát leírva a közös iskolai, családi hátterei, európai utazási és édesapámnak a hivatalos működési hatáskörét, és olyan következtetésekre jutottam, hogy mik voltak a Jánosnak a filozófiai alapelvei. A tudományos alapelveikről ezt már mások megírták, az nem az én szakmám, de a filozófiai igen. Úgyhogy ilyen szempontokból tárgyaltam azt, hogy az első alapelve a to do the impossible, a lehetetlent megvalósítani. És ez jellemezte a matematikai tevékenységét is, hogy rendszerűen csak olyan témákban dolgozott, alkalmazott matematikában, elhagyva a tiszta, elvont matematikáját, amit az addig ismert körülmények között nem lehetett megvalósítani, mint például amit aztán később csak a számítógépek nagy sebességével lehetett elérni, ez újdonság volt az ő korában. Mármint ez a numerikus matematika, tehát mindent ki lehet számítani alapon. Igen, a numerical analysis, vagy tipikus példája a numerical meteorology, ami az ő korában addig nem tudományos statisztikán alapult, hanem csak az előző évek hasonló mellékörülményei. Az ő működése, bevezetve a numerical meteorology-t, amit a számítógépek sebessége nélkül nem lehetett volna megoldani. Tulajdonképpen az életében nem is sikerült megoldani igazándiból, csak elkezdte, és bebizonyította, hogy lehet ilyet csinálni, mert akkor még a számítógépek nem voltak olyan fejlettek, mint most, és ennek következtében azért annyi mindent nem tudtak kiszámolni, ha jól tudom. Úgy van, és az kezdődött el a háromdimenziós globális időjóslás igennek a modelljája, ami csak előre haladott, magasabb rangú statisztikával lehetett.